olyan videóval jelentkezem nektek, ami nagyon sokatokat érint, ugyanis rengetegen raktok angol B2-es nyelvvizsgát, és nagyon sokan vagytok, akik záróvizsgát raktok nulladikban a B2-es angol szintből. Én is ebben a szituációban vagyok éppen, és gondoltam, elmondom az én tapasztalataimat és néhány tippet, hogy hogyan tudtok ezekre a vizsgákra felkészülni. Én most nulladikos vagyok, és az én iskolámban úgy működik ez, hogy a nulladik év végén le kell raknom az angol B2-es vizsgát, ugye, ami a középfok. Mivel, hogyha nem rakom le év végén ezt a vizsgát, akkor nem mehetek át a következő évbe. Az egész vizsga három részből áll, ugyanis van két próbavizsga, és év végén egy éles vizsga. Az első próbavizsgán azt nézzük meg, hogy milyen szinten vagyunk, a második próbavizsgán pedig, hogy mennyit fejlődtünk, vagy esetleg mennyit fejlődtünk vissza, ami előfordulhat, hogyha nem tanulunk eleget. Nagyon sok tanárunk elmondta, hogy ha az első próbavizsgán átmegyünk, akkor ne dőljünk hátra, mert nagyon sokakkal előfordult, akik ugye az első próbavizsgán átmentek, és nagyon magabiztosak lettek, és a másodikon pedig nagyon sokat visszafejlődtek, mivel semmit nem tanultak, és hát meg is lett az eredménye. Azt mondták a tanárok, hogy 10%-ot lehet felfejlődni és visszafejlődni a vizsgák között, úgyhogy erre nagyon-nagyon kell figyelni, hogy a két vizsga között ugye szintfenntartás meglegyen, és még pluszba fejlesszük is magunkat. Be is igazolódott, amit a tanárok mondtak, ugyanis az első próbavizsgámhoz képest én 7%-ot fejlődtem a második próbavizsgámon, úgy, hogy a második próbavizsga még nehezebb volt, mint az előző. És ezen kívül még rengeteg osztálytársam volt, aki az első próbavizsga után átmentek, és ugye hátradőltek, és nem tanultak, és hát mi lett? Visszafejlődtek, és a második próbavizsga sokkal rosszabbul sikerült nekik, és így néztek tátott szája, hogy ez most hogy lehetséges, hogy ez van velük. De hát a tanárok előre szóltak, csak hát nem vették figyelembe ezt a figyelmeztetőt. A tanárok természetesen nem lepődtek meg ezen, mert pontosan az történt, amit mondtak. Most pedig elmondok nektek néhány olyan módszert, amik nekem segítettek ahhoz, hogy ennyit fejlődjek két vizsga között. Különben a két vizsga között 3 hónap volt. Az első dolog, amit használtam a fejlődésemhez, és nagyon sokat segített, ez az a Cambridge First-ös tankönyv volt. Ebben van listening, writing, use of English, speaking és writing is. Minden egyes elem, ami kell a B2-es angol szinthez, az benne van, úgyhogy ebből nagyon sokat lehet tanulni és nagyon sokat lehet gyakorolni. Ehhez a tankönyvhöz a listeninget itthon nem használtam, ugyanis az iskolában hallgattuk meg ezeket a listeningeket, viszont itthon én nagyon sok sorozatot és filmet néztem, amik szintén nagyon sokat segítettek az én fejlődésemben. Ha esetleg van olyan film, amit magyarul nagyon meg szeretnél nézni, akkor azt tudom ajánlani, hogy keresd meg angolul ennek a filmnek a címét, és nézd meg angolul, és már is ezzel is segíted a fejlődésedet. Sorozatokból ugye szintén akármi, ami érdekel, én mondjuk kedvenc sorozataim a Riverdale, a Shadowhunters, a 13 Reasons Why és a Stranger Things. Ezen kívül még YouTube-on lehet ugye videókat nézni, ami szintén nagyon-nagyon sokat segít. Én ugye lányosabb videósokat nézek, ezek közül van az Alicia Murray, Cassie Diamond, The Ellen Show, The Tonight Show, ezeket szoktam így nézegetni. És persze, hogyha valaki ugye nem szeret annyira filmeket nézni, meg sorozatokat nézni, mert túl hosszú és unalmas neki, azoknak mindenképp a YouTube-ot ajánlom, mivel ott vannak sokkal rövidebb videók, amiket gyorsabban meg tud nézni, és ugyanúgy angolul.
Ezen kívül a filmekkel kapcsolatban tudom, hogy azoknak nagyon rossz ezeket a filmeket nézni, akik még alacsonyabb szinten vannak, mivel ugye nem feltétlen fogják érteni az egész filmet, és nagyon megterhelő ugye a magára a filmre is figyelni, meg még a szövegre is. És eleinte nekem is ugyanez volt, hogy nagyon-nagyon nehéz volt, és nem szerettem ezeket a filmeket nézni, és ekkor ajánlotta a bátyám, hogy kezdjek el akkor YouTube videókat nézni, és ezáltal ugye ugyanúgy fogok fejlődni. A filmekhez még az is segíthet esetleg, hogyha feliratot állítunk be. Mondjuk én sose raktam rá feliratot, mert engem ez nagyon-nagyon idegesített, és nem tudtam rá figyelni, de esetleg, ha nektek ez beválik, akkor nagyon tudom ajánlani, hogy kapcsoljátok be a feliratozást. Az még nagyon fontos, hogy film közben, vagy akár könyvolvasása közben ne kezdjétek el szótárazni. Azért rossz módszer, mert akkor szinte mindig meg fogod állítani a filmet, és meg fogod unni az egészet, és azt fogod érezni, hogy ezt többet nem akarod csinálni. Ne aggódjatok, mivel ugye rengeteg filmet fogtok nézni, és többször elő fog fordulni ez a szó, többféle kontextusban, és ezáltal meg fogjátok érteni ezeket a szavakat, és meg is fogjátok tanulni. Nyilván először könnyebb nyelvezetű filmekkel kezdjétek, ne ilyen politikai, történelmi, ilyen tudományos filmekkel, mivel az ugyanarra az útra fog vezetni, hogy nem fogjátok érteni, és elegetek lesz belőle, és meg fogjátok unni az egészet. Inkább kezdjetek ilyen romantikus filmekkel, vagy vígjátékokkal, amiknek ugye egyszerűbb a nyelvezetük, sokkal jobban fogjátok ezeket élvezni. A következő tippem, hogy olvassatok nagyon sokat angolul. Nem kell, hogy kifejezetten ilyen angol nyelvű tankönyvet választatok, hanem akármilyen másfélét, amilyen érdekesebb számotokra. Ugyanúgy választhatok, mint hogyha egy magyar könyvet akarnátok elolvasni, csak nyilván most angolul. És igazából eleinte ugye egyszerű nyelvezetű könyvet választhatok. Ezt onnan tudjátok eldönteni, hogy ugye elolvassátok a könyvnek a tartalmát, és ott már ki fog derülni, hogy a könyv az most körülbelül milyen szinten van. Ha könnyű a nyelvezete, akkor onnantól tudni fogjátok, hogy az a ti könyvetek. Ugyanez van amúgy a könyvekkel, mint a filmekkel, hogyha esetleg bonyolultabbat választatok, akkor megint csak meg fogjátok unni, és azt fogjátok érezni, hogy ezt nem akarjátok, mert semmit nem értetek a könyvből. Ezekkel a tippekkel leginkább arra akarlak titeket vezetni, hogy ne utáljatok meg ugye a nyelvtanulást, mivel hogyha nehezebb nyelvezettel kezdetek, akkor állandóan egy falba fogtok ütközni, és azt fogjátok érezni, hogy ez nektek nem megy, és nem is fog, és akkor megfogjátok a könyvet, és így a sorokba dobjátok, és azt mondjátok, hogy kész, végén nem folytatom. És ez pontosan azért történik, mert rossz nyelvszinttel kezdtetek, és nem azzal a szinttel, amin éppen ti vagytok. És ezzel tényleg el lehet rontani az egész nyelvtanulást, és nem is akarjátok majd folytatni, és nem fogjátok szeretni azt a nyelvet, amit éppen tanultok. Ezen kívül rengetegen erre azt szokták mondani, hogy nincs nyelvérzékem, holott ez nem igaz. Csak annyi a probléma, hogy rossz szinttel kezdtetek. Ez itt is nagyon fontos, amit mondtam a filmnél, hogy ne szótározzatok, ugyanis újra és újra bele fogtok ütközni abba a szóba, más szövegkörnyezetbe, és rá fogtok jönni a jelentésére. A következő tipp a szótanulásról szól, ugyanis én nagyon-nagyon nem szeretem, az a legnehezebb rész szerintem amúgy mindenki számára, ugye a szavakat megtanulni egyesével, mert rengeteg új és új szó jön állandóan. Én eleinte állandóan papírra leírtam ugye a magyar-angol jelentéseket, és utána csináltam magamnak ilyen kis teszteket, hogy magyarul leírtam a szót, és ugye angolul ki kellett írnom maga a fejemből ugye a jelentését, de ez egy idő után nagyon-nagyon unalmassá vált, és az egyik tanárom mondta nekem, hogy van egy nagyon jó alkalmazás, ami ebben segíthet nekem, és nem lesz olyan unalmas a szótanulás, mint eddig. És erre ajánlott a tanárom a Quizletet, ami egy olyan alkalmazás, amiben egyszer beírod a szavakat, és többféle módon megtanítja neked ezeket a szavakat, ugyanis vannak ilyen szókártyák, vannak ilyen memoriszerűségek benne, hogy
így össze kell párosítani a magyar szót az angol szóval, akkor és többféle ilyen feladat van benne, ami ilyen mókásan megtanítja nektek ezeket a szavakat, és azóta, mióta ezt az alkalmazást elkezdtem használni, nincs is kedvem leírni a papírra a szavakat, hanem rögtön ebbe az alkalmazásba beírom, és konkrétan 30 szót meg szoktam tanulni 20 perc alatt ezzel az alkalmazással, és ilyen néha ilyen hihetetlennek tűnik, de és meg is jegyzem ezeket, nyilván többször azért át kell őket venni, kétszer-háromszor, de minden szó meg fog maradni utána egy életen keresztül. Az alkalmazásokról jut eszembe, hogy olvasáshoz van egy nagyon jó alkalmazás, amin én is olvastam rengeteget, ez a Wattpad. Ezen az alkalmazáson nem olyan könyvek jelennek meg, amit igazi írók írtak, hanem igazából erre az alkalmazásra akárki írhat egy történetet a saját életéből, vagy akár egy fikciót, és azokat tudod ott elolvasni. Nyilván van magyarul is, de rengeteg angol nyelvű írományt megtalálsz ott. Mindenféle műfajban, ugye van romantika, vígjáték, sci-fi, horror, úgyhogy akármi, ami érdekel, azt ott tudsz olvasni, és nagyon sokat lehet rajtuk szórakozni, és ha gondolod, még esetleg az is segíthet, hogy te is írsz egy angol könyvet oda, és nem muszáj megjeleníted, mert lehet privátban is írni, és akkor csak magadnak írod, de ha gondolod, meg is jelenítheted, és akkor mások is olvassák a te történetedet. Következő tippem az, hogy online keres rá ilyen feladatokra. Én az FC-re kerestem rá, ami ugye a középfokú angolt jelenti, a Cambridge-nél, mivel a mi iskolánkban a Cambridge vizsgát kell lerakni. Ez természetesen nem minden iskolában van így, vagy nem feltétlenül mindenki a Cambridge vizsgát akarja lerakni, de akármilyen vizsgának, nem csak a Cambridge-nek megtaláljátok a feladatait online. És igazából csak annyi a dolgotok, hogy ugye bementek a Google-be, és beírjátok annak az angol vizsgának a nevét, mint például nálam az FC, hogy FC gyakorló feladatok, és rögtön ki fog adni rengeteg linket, és azokat egyesével átnézitek, és ez nagyon-nagyon sokat tud segíteni. Amit még nagyon tudok nektek ajánlani, az, hogy kezdjétek el angolul gondolkozni, nem kell állandóan, de hogy a gondolataitokat, amiket ugye magatokba beszéltek, azokat próbáljátok meg angolul elmondani, és az nagyon-nagyon fontos, hogy ne úgy kezdjétek, hogy magyarról átfordítjátok az egészet angolra, hanem rögtön az egész gondolatmeneteket állítsátok át angolra. Ez lehet, hogy furán hangzik, de tényleg nagyon sokat tud segíteni. Én azt gondolom, hogy akik a középfokú angol vizsgára készülnek, azoknál már ez egy elvárás. Eddig ugye azokat a módszereket mondtam el, amelyeket ugye egyedül tudtok csinálni, és egyedül tudtok úgy angolul megtanulni. De hogyha esetleg nagyon nem megy az angol, és megengedhetitek magatoknak, akkor forduljatok tanárhoz. Ebben az egészben az a lényeg, hogy az összes módszert egyszerre alkalmazd, ugyanis hogyha egyetlen egy módszert alkalmaznál, akkor az könnyen meg tudnád unni, de hogyha az összeset így váltogatva használod és csinálod, akkor nem csak az, hogy nem udod meg, hanem még fejlődsz is. Most pedig elmondom nektek, hogy épül fel nálunk egy FC vizsga. Nagyon hasonlít az állami nyelvvizsgához. Igazából ez az egész két napból áll. Az első nap bemegyünk, és az első órákban megírjuk a Use of English-t és a readinget. Erre van 2,5 óránk, és utána szünet nélkül jön a writing, amire 1,25 óra van. Ezután van 20 perc szünet, és következik az 1 órás listening, és utána hazaengednek. És másnap bejövünk, és jön a szóbeli. A szóbeli igazából összvisz 4 óra szokott lenni. Maga a szóbeli 3 részből áll. Az első rész a bemelegítés, amikor megkérdezik, hogy vagy, ilyen hétköznapi dolgokat kérdeznek. A második az annyiból áll, hogy elítolnak 2 képet, és azt a 2 képet össze kell hasonlítani, és beszélni róluk. Az utolsó rész pedig annyi, hogy elítolnak rengeteg képet, azon ilyen
5-10 kép szokott lenni, és általában ott van veled egy partner, és a partnereddel beszélni kell erről az 5-10 képről közösen. Itt nagyon rossz, hogyha rossz partnert fogsz ki, mert azt a partneredet teljesen el tudod nyomni, és esetleg miattad rosszabb lesz a vizsgája. Szóval ennél a résznél nagyon fontos, hogy megtaláljátok azt az embert, akivel körülbelül egy szinten vagytok, és tudtok úgy kommunikálni, hogy nem nyomjátok el egymást, és ugye a szint ugyanaz. Igazából nyilván nekem sem ment minden, és nekem is vannak nehézségeim. Eleinte a legelső próbavizsgánál nekem leginkább a Use of English nem ment, de mivel utána elkezdtem rengeteget gyakorolni, online néztem ilyen feladatokat, és ugye néztük suliban is, akkor volt ez a könyv, amiből nagyon sok ilyen feladat volt, és ezzel ezt felfejlesztettem. És most a második próbavizsgánál a reading volt az, ami nehezebben ment, ugyanis ebben a vizsgában 3 reading van, és én nem tudok 3 readingen keresztül végig koncentrálni. Az van, hogy az első reading az még oké, tudok, így elolvasom, még értem, még koncentrálok, de a harmadikra már azt érzem, hogy nem tudok figyelni, és így elrontom az egészet. Úgyhogy azt is így próbálom gyakorolni, és ezért próbálok többet olvasni, és persze értelmezni a szöveget. Szóval ne parázzatok, hogyha valami nem megy, ugyanis minden fejleszthető, csak ugye rá kell szánni az időt, és rá kell vennünk magunkat arra, hogy fejlesszük a tudásszintünket. Remélem segített nektek ez a videó, és olyan módszereket mondtam el, ami nem csak nekem segített, hanem nektek is be fog válni. Jövök még ilyen sulis videóban, lájkoljatok, iratkozzatok föl, és találkozunk a következő videóban.